Dneska 23. dubna jsme otevřeli úspěšně naši první prodejnu v České republice. Hát én azt gondolom, hogy ez egy olyan vállalkozás, amelyik sikeres lesz itt Csehországban. A magyar termékeknek egy olyan újfajta palettája, ami a hagyományos élelmiszerektől egy kicsit eltér, ugyanakkor azoknál sokkal egészségesebb. Ez ki fogja egészíteni azt a magyar élelmiszer exportot, amit mi hagyományosan évtizedek óta Csehország irányába lebonyolítunk. Itt egy know-how exportjáról van szó, tehát az egészséges étkezésnek a külföldi elterjesztéséről. Ez Szlovákiában nagyon sikeresen megtörtént, és ez az első lépés, hogy Csehországban is megnyílt a Norby Update üzlet. Když bych tady chtěla upozornit, ta Update má mnoho výrobků, které jsou zdraví a co se týče jakoby sacharidů s nízkým glykemickým indexem, takže určitě dobrý a určitě doporučuji. Naše produkty jsou bez přidaného cukru, s nízkým obsahem sacharidů a s nízkým glykemickým indexem. Szia Norbi! Mit gondolsz az új Norbi üzlet, Norbi update termékek, mivel tudják megszólítani a cseh embereket legfőképpen? Legfőképpen azzal tudja megszólítani, hogy a cseh emberek számára el tudjuk hozni az egészséget, a karcsúságot és az egészséges vércukorszintet, hiszen a termékeink egyedülállóan csökkentett szénhidrát tartalmúak, és nem tartalmaznak hozzáadott cukrot és aszpartamszerű mesterséges édesítő szereket. Nagyon gyorsan tudnak ezzel fogyni, ha még sportolnak mellé, akkor meg kiválóan. Ezt már 2 ország és több mint 130 üzlet bizonyítja 10 év alatt. Engedjék meg, hogy bemutassam önöknek az első csehországi update boltot. Dovolte mi, abych vám představil první update prodejnu v České republice. Naše mléčné výrobky, mezi které patří kakao, pudingy, různé jogurty, třeba i na pití, dále desertní tyčinku Turo Rudy. Další produkty jsou řeznického průmyslu, mezi které patří různé paštiky, salám, pikantní salám, pik, ale samozřejmě na update princip, sejry a různé pomazánky. Pekařské výrobky, mezi které patří různý štrudle, višňový, jablečný závín, kakaový šnek, houska, Dr. Schwarz chleba, což je o 90% sníženým obsahem sacharidů. Další produkty jsou nápoje. Disponujeme zhruba 15 až 22 těstovin z naší Norby mouky. Dalšími produkty jsou sladkosti, mezi které patří různé čokolády, muzly tyčinky, sušenky a sladidla. Kdo má zájem o vlastní franšízu, může se přihlásit na www.norby-update.cz.